Rege a csodaszarvasról. Száll a madár ágról ágra, száll az ének szájról szájra. Fű kizöldül ósirhanton, bajnok ébred hősi lanton. Vadat űzni feljövének hős fiai szép enének, hunors magyar, két dalia, két egy testvér, Ménrót fia. 50-50 jó leventét kiszemeltek, hogy követnék, mint valamely véres hadra fegyverkeztek könnyű vadra. Vad előttük vérbe fekszik, őz vagy szarvas nem menekszik, elejtették már a hímet, üldözik a szarvas gímet. Gím után ők egyre törnek, puszta martján sós tengernek, hol a farkas, hol a medve sohasem járt, eltévedne. De a párduc vad oroszlán végig üvölt a nagy pusztán, sárga tigris ott kölykezik, fiát eszi, ha éhezik. Száll a madár, száll az ének, két fiáról szép enének. Zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Már a nap is lemenőben, tüzet rakott a felhőben. Ők a szarvast egyre űzik, alkonyatkor ím eltűnik. Értek vala éjszakára, kúrvizének a partjára. Folyóvíznek partja mellett paripájuk jól legelhet. Mond a hunor, itt leszálljunk, megitassunk, meg is háljunk, mond a magyar. Víradattal visszatérjünk a csapattal. Haj, vitézek, haj, leventék, micsoda föld ez a vidék, hol itt a nap száll keletre, nem mint máshol naplementre. Szólt egy bajnok, én úgy nézem, hogy lement az déli részen, szól egy másik, nem gondolnám, ott vöröslik éjszakormán. Folyamparton ők leszálltak, megitattak, meg is háltak, hogy majd reggel víradattal hazatérnek a csapattal. Szellő támad hűs hajnalra, bíborodik az ég alja. Hát a szarvas nagy merészen, ott szögdécsel túl a vízen, száll a madár, száll az ének, két fiáról szép enének, zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Nosza rajta, gyors legények, érjük utol azt a gímet, és akarva akaratlan, űzik ismét szakadatlan. Kurfolyót ők átalúzták, még vadabbak ott a puszták, ember ottan egy fűszálat, egy csöpp vizet nem találhat. A föld háta fölomolván, szíksót izzad csupasz ormán, forrás vize nem iható, kénköves bűzt lehelató. Forráskeble olajt buzog, itt is ott is égnek azok, mint sok őrtűz setét éjjel, lobban a láng szerteszéjjel. Minden este bánva bánják, hogy e vadat miért kívánják, miért is űzik egyre nyomba téveítő búsvadonba. Mégis, ha reggel lett, a gím szarvast űzni kellett, mint töviset széljátéka, mint madarat az árnyéka. Száll a madár, száll az ének, két fiáról szép enének, zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Vadoncs a dont ők felverik, a meóti kis tengerik, süppedékes mély tavaknak szigetére ők behatnak. Ott a szarvas, mint a pára, köd előtte, köd utána, míg az ember széjjel nézne, szemök elől elenyésze. Hóha, hóha, hol van a vad? Egy kiáltja. Ihon szalad? Más kiáltja. Itt van, itten. A harmadik. Sehol sincsen. Minden zugot megüldöznek, minden bokrot átaldöfnek, gyík ha rezzen, fajt ha rebben, de a gímvad nincs ezekben. Szól a magyar. Hely, ki tudja, merre van a hazánk útja. Kerek az ég mindenfelé, anyám, anyám, meghalsz belé. Szól a hunor. Itt maradjunk, tanyát verjünk, itthon vagyunk. Sejem a fű, édes a víz, faodúból csöpög a méz. Két folyam ad fényes halat, vörhenyő vad ízes falat. Feszes az íj, sebes a nyíl, harckalandon zsákmány a díj.
Száll a madár, száll az ének két fiáról szép enének, zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Hogy elmondtak otthon ülni, halat csalni, őzet űzni, új kalandra, szebb csatára ereszkedtek a pusztára. Puszta földön, sík fenyéren, zene hallik sötét éjen. Zene síp dob mély vadonban, mintha égből, mint álomban. Tündér jányok ottan laknak, táncot ropnak, úgy mulatnak. Szőve ködbül sátoruk van, úgy mulatnak sátorukban. Férfi egy sincs közelébe, de a földi jányok szépe. Jányai belárnak, dúlnak, tündérséget ott tanulnak. Dúl királyé legszebb kettő, Agbelári 12, összesen mind 102 a tündérré válni kezdő. Kemény próba férfit ölni, 9 ifjat megbűvölni, szerelemre csalogatni, szerelemtől szűz maradni. Így tanulnak tündérséget, szívszakasztó mesterséget, minden éjjel számot adnak, s minden éjjel úgy vigadnak. Száll a madár, száll az ének két fiáról szétenének, zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Hang után ők szembeszéllel, fény után ők födve éjjel, mennek óvást, mennek árnyon, ki lepét fog lopva járjon. Mondd a magyar, ez a síp hang, bátya, bennem végig csikland. Mondd a hunor, vérem hattya, szűzek árnya fordulatja. Haj, vitézek, haj elébe, kiki egyet az ölébe, vigyük haza asszonyunkat, fújja felszél a nyomunkat. Sarkantyúba lovat vesznek, kantárszárat megeresztnek, a leányság bent a körbe, mind a körbe, sok az ölbe. Nagy sikoltás erre támad, futna széjjel a leányhad, elől tűzbe, hátul vízbe, mindenképp jut férfi kézbe. Tündérjányok ott eltűntek, szárnyok lévén elrepültek, de a többi hova legyen? Földbe bújjon, elsüllyedjen. Abból immár nincsen semmi, szűzidaccal tündér lenni, vágtat a ló és a pusztán, nagy üres éj hallgatosztán. Száll a madár, száll az ének két fiáról szépen ének, zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Dúl leányi a legszebbek, hunor magyar nője lettek, s a leventék éppen százan, megosztoztak mind a százon. Büszke jányok ott idővel megbékéltek asszonyfővel, haza többé nem készültek, engesztelni fiat szültek. Tó szigetje édes honná, sátoruk lőn szép otthonná, ágyuk áldott nyugalommá, nincs egyéb, mi őket vonná. Fiat szültek hősi nemre, szép leányt is szerelemre, dali törzsnek ifjú ágot, magok helyett szűzvirágot. Hős fiakból ketten-ketten, két vezérré kétszer ketten, fejelőn mind egy-egy nemnek, 108 ágra ezek mennek. Hunor ága húnfajt nemzett, magyari a magyar nemzet. Szaporaság lőn temérdek, a szigetben nem is fértek. Szittya földet elözöllék, dúl királynak dús örökjét. És azóta hősök párja, híretek száll szájról szájra.